Kossuth-Szolnok verseny most már negyedszázados múltra tekint vissza, a célja pedig az, hogy ti fiatalok elmondhassátok azt, hogy mit gondoltok a világról, és mi pedig, akik hallgatunk benneteket, megismerjük, hogy hogyan gondolkodtok a körülöttünk lévő világ működéséről. Minden olyan jelentkezőt várunk, aki már betöltötte a 16. életévét, de még nem múlt el 30 éves. Ha úgy gondolod, hogy szívesen megméretnéd magad egy ilyen szónokversenyen, akkor október 15-éig küld el az egyperces videódat, amit a TikTokra vagy más közösségi média felületekre töltesz fel. Az idei verseny a tettre érett gondolatok köré épül. Mit kezdünk a mesterséges intelligenciával? Van-e szükségünk ennyi influencerre? Megéri-e vitatkozni? Vagy fenntartható energiaforrása az atom? Ezek közül a témák közül választhatsz. A verseny döntője november 9-én lesz a Nemzeti Színházban. Ha esetleg nem jutsz be a döntőbe, de nézőként szívesen részt vennél a versenyen, azt is nagy szeretettel ajánljuk, hiszen nagyon jó látni azt, hogy milyen sokan jó példával járnak elől a nyilvános megszólalásban.